Tessék helyet foglalni. Tessék. Köszönöm szépen. Hát most rendhagyó módon, de a kedves nézők nem haragszanak meg rám, ha elmondom mindenek előtt, hogy mai vendégünk Lomb Frigyesné, dr. Szilárd Kató, vagy írói nevén dr. Lomb Kató, aki 16 nyelven tud, és aki nagy nemzetközi konferenciák tolmácsa. Hova megy legközelebb nemzetközi konferenciára? Szeptember közepén van egy érdekes programom, Hágába vagyok hívva egy mesterséges megtermékenyítés szabványosításával foglalkozó kongresszusra. Mesterséges megtermékenyítés szabványosítása. Most illik már azt is megkérdezni, hogy lehet az ilyesmit szabványosítani? Nem tudom még. Sajnos hogyan készül? Remélem, hogy időben befutnak az úgynevezett Arbeitsunterlagek, a dokumentumok, aminek alapján a szókincsel is megismerkedünk, meg a vita várható irányba. Azt már tudja, hogy milyen nyelven kell majd itt tolmácsolni. Igen, ez egy olyan kombináció, hogy franciáról és angolról a két nyelvet egymásra kell tolmácsolnom. Előfordul, hogy németül és oroszul szólalnak fel, amit szintén erre a két főnyelvre tolmácsolok. Tehát van 4 passzív és 2 aktív nyelvünk. Most azt jelenti, azt mondta, hogy franciára és angolra kell tolmácsolni. Franciáról angolra, angolról franciára, illetve az állandó. Illetve a másik 2 említett nyelvből is. A másik 2 fölmerül, nem mindig szokott, akkor erre a 2 nyelvre kell lefordítanom. És mindkettőre párhuzamosan? Ez az úgynevezett konszekutív tolmácsolás, amikor nem fülkéből a szónokkal egyidejűleg beszélünk, hanem megvárjuk, amíg elmondja a szónak a maga mondani valóját, azután fordítjuk. El vannak kényeztetve a külföldi delegátusok, mert néha bizony 4-5 percig beszélnek megállás nélkül, és szegény tolmácsnak elég hosszú passzusokat kell az emlékezetbe. Ilyenkor jegyzetel? Igen. Igen, én a magam részéről hieroglifikával szoktam jegyzetelni. Ez mit jelent? Az, hogy a kínai szóképet használom föl, mert az roppant rövid. És tehát magyarul kínaiul jegyzi azt, amit angolra és franciára fordít? Igen. Azért ez azt hiszem egészen egyedi bravúr. De tanítják a külföldi tolmácsegyetemeken a konszekutív tolmácsolás jegyzett fölvételi módszereit, és azok is nagyon célra vezetőek. Majdnem olyan szimbólumokkal dolgoznak, mint amilyen szimbólum végeredményben egy kínai írásjel. Kér kávét? Nem bánnám. Én lehet, hogy én rosszul tájékozódtam, mert hiszen igyekeztem minél többet megtudni. Lehetséges az, hogy maga maszek? Mindannyian maszekek vagyunk. Mindannyian azok kik? Akik főfoglalkozásként tolmácsolásból élünk. És ez hogy létezik? Egyszerűen nagy nemzetközi konferenciákra hívják, itt gondolom számtalan megbízatása van fordítva. Igen, élénk a forgalom. És szervezetileg sehová nem tartozik? Nem tudtuk megoldani. Próbálkoztunk, mi is magunk is érezzük, hogy ez nem egy egészen szerencsés szituáció, de annyira változik mindig a megbízónk, hogy megértem őket, hogy ők is szívesebben szerződnek közvetlenül velünk, mint valamilyen közvetítő szervvel, aminek történetesen az adott tematikához semmi köze. A mi munkaadónk az 3-szor változik egy héten. Ennek megfelelően, hadd legyek mindjárt szemtelen is, ez azt jelenti, hogy maszekok tehát maguk szabják a saját áraikat? Igen, van egy előírás ugyan erre vonatkozólag, ami úgy szól, hogy a díjazás megállapodás tárgya. Persze kialakult egy bizonyos gyakorlat, bizonyos keret, amit a megbízóink is ismernek, mi is ismerünk, köszönöm szépen. De eléggé magunk vállaljuk, részint a nehézség szerint, részint az szerint, hogy mennyire leszünk igénybe véve. Ennek persze másikságnak óriási hátrányai vannak, például az, hogy nem vagyunk nyugdíjképesek, és ami ennél is súlyosabb, nem vagyunk SZTK tagok, ami a mai világban bizony egy elég nagy nyomás. Pláne azokon, akik családfenntartók közöttük, akik gyerekeket nevelnek, hát ezek úgy szokták megoldani, hogy önkéntes SZTK tagságot vállalnak. Na, épp ezt akartam kérdezni, hogy önkéntesen is be lehet lépni, gondolom. Ez a lehetőség megvan, igen. Egy darabig én is csináltam, azt hiszem 3 évig, aztán nem voltam beteg 3 év alatt. Úgy megharagudtam, hogy abba hagytam. Ez olyan, mint a kaszkó óva intem. Sok autós tudja, hogy miért megszünteti a kaszkóját, akkor valamitől Isten óvja. Nem azért mondtam. Ön vegyész volt.
Szabad kívánok? Ja nem, tessék tenni, én azért tettem Köszönöm oda, ha szépen. valami nem komilfó, ahogy teszem, én nekem nincs olyan rutinom nemzetközi társaságokban sem tolmácsolni, sem házigazdáskodni, úgyhogy ne haragudja meg érte. Szóval azt akartam kérdezni, úgy tudom, illetve hát nem titok, hiszen itt van a könyve is, amiből készültem, így tanulok nyelveket, azt hiszem jó pár, hány kiadásban fogyott el? 2 eddig. 2. És milyen nagy példányszámban? Ha jól emlékszem, 24 000 Egyenként. Be. Hát az elég szép magas példányszám. Egy szóval ön vegyész volt, a doktorátusa is innen Igen, van. kémia És fizikában. miért hagyott fel vele? 2 okból nem szeretjük egymást a vegyészettel, ő engem, én őt. Megkérdezhetné persze, hogy akkor miért ezt választottam, egy elég komplikált és nehéz stúdium. Nem volt akkor pályaválasztási tanácsadás, és nem ismertem fel azt a készségemet, hogy nyelvészeti irányba kell orientálódnom. Az a bizonyos manualitás, az a pontosság, precizitás, ami elengedhetetlen a vegyészeknél, bennem nem volt meg. Ez kiderült, amikor meg kellett fogni az próbacsövet, az epruvettát. Az egyik ok volt, ami ott hagyatta velem a vegyészi pályát. A másik pedig az, hogy mikor én elvégeztem a 30-as évek elején, akkor olyan fantasztikus dekonjunktúrába éltek, hogy a nálam tapasztaltabb régi vegyészek is kenyér nélkül maradtak. Hát én a kezdő, pláne nem kaptam állást. Szerencse a szerencsétlenségbe. Már örül, hogy elindultam így történt. Nagyon, nagyon, sose tudja az Nem ember. hogy- hiányzott a vegyészet, sőt biztos sokszor segítette, ha olyan tárgyú. Igen, csak sajnos közben annyira változott az egész természettudomány, hogyha most egy olyan témába kell tolmácsolnunk, ami a legszorosabb szakmámhoz tartozik, nem tudom felhasználni a régi ismereteimet. Mi annak idején még hát ilyen kémiai laboratóriumi eszközökkel analizáltunk, ugye térfogatméréssel, gravimetriával, ezek nem létező formák. Ma minden Újra fizikai, kell optikai, készülni. teljesen. Most pontosan úgy járt velem, ahogy szokott, gondolom nem egyszer, ha tolmácsol, hogy nem jut hozzá, hogy elfogyassza, amit felszolgálnak, mert állandóan fordítanak, úgyhogy most szünetet Megiszom. tartok, tessék. Köszönöm, figyelmes volt. Akkor most kevésbé leszek figyelmes, de meg fogja érteni, hogy nem azért kérdezem, mert kellemetlenkedni akarok. Valaki 16 nyelven tud, óhatatlanul megkérdik az emberek, ha megmerik, vagy ha nem, hát azért megkérdőjelezik, hogy vajon hány nyelvet tanult ebből, ahogy mondják pestiesen von Haushaus, nörsztől, nyelvtanártól. Nullát. Önnek az édesapja orvos volt, tehát még a föltételezés sem olyan lehetetlen. Szegények orvosa volt, kisvárosba éltünk, egészen kicsinyes hát pénzügyi gondokkal küzdöttünk. Én gyerekkoromban nyelvet nem tanultam, az egy franciát kivéve, amit tehát olyan polgáriskolai síkon megszereztem magamnak, persze a latinnal együtt, ami kötelező volt ebben az időben. Fölnőtt fejjel kezdtem el tanulni, és én ezt azért szeretem hangsúlyozni, hogy biztatásul meghallják azok is, akiket visszatart a tanulástól az, hogy ó Istenem, én már x éves vagyok. Ez az x, ez már 30-nál szokott kezdődni. Borzasztóan haragszom erre az előítéletre. 3 olyan előítélet van, amiben a könyvemben is, ami ellen a könyvemben is igyekeztem küzdeni. Az egyik az, hogy csak gyerekfejjel, vagy legalábbis nagyon fiatal fejjel lehet nyelvet tanulni. A másik az, hogy nyelvtehetség kell ahhoz, hogy az ember egy nyelvben bizonyos szintig elvergődjön. A harmadik pedig az, hogy a külföldön való tartózkodás a módszer, amivel az ember egy nyelvismeretét elsajátíthatja. Hát haragszik erre a 3 előítéletre, akkor legyen olyan aranyos, és mondja el röviden az ellenérveit. Tehát az első előítélet az, hogy csak fiatal fejjel, csak a fiatal agy fogékony a nyelv. Ez a legelterjedtebb, és erre haragszom talán éppen azért a legjobban. Nézze, a tudást én szeretném 2 részre osztani, az egyik a készség, a másik az ismeret. Ez nagyon szépen kijön például az idegen nyelvekben, ahol külön van a fertigkeit vagy skill a készségre, aminek semmi köze a kenntnishez vagy connaissance-hoz, az ismerethez. Na most a készséget tényleg gyerekfejjel lehet jobban elsajátítani. Hát senki se vitatja azt, hogy biciklizni jobban megtanul a 6 éves, mint a 60 éves. Viszont van a másik része az ismeret, aminek az elsajátítására az érett fő sokkal alkalmasabb, mint a gyerekfő. A mi szakmánkban ezt a készséget a kiejtés jelenti, ezt az automatikus képességet arra, hogy valamilyen teljesítményt elérjen. Hát
kiejtésnél nem vitás az, hogy az elfogulatlan agy, az előítéletmentes agy sikert ér el, sokkal jobbat, mint a fölnőtt. Millió példa bizonyítja, hogy az anyanyelvi szintű kiejtést egy bizonyos koron túl nem lehet elsajátítani. Önnek milyen a kiejtése a különböző legjobban tudod? Sajnos közepes. Meg kell vallanom, ebben azért az előbbiek elmondottak alapján fölnőtt fejjel kezdtem a nyelvtanuláshoz. Azt szoktuk mondani, hogy addigra az artikulációs bázis már elmesszesedett, tehát ez elég szűk keresztmetszete az én képességeimnek. Na most hadd térjek rögtön át a harmadik előítéletre, ami... Vagyis, hogy csak külföldön, csak a helyszínen lehet jól megtanulni. Igen. Mégpedig arra, hogy hát ha fölnőtt fejjel kerülünk ki egy ilyen idegen területre, akkor a kiejtés szempontjából már elég rossz időpontban startolunk, addigra már úgy kialakultak a beszédszervek reakciói, hogy bizony, mint azt disszidens atyák fiai esetei tanúsítják, nem tudjuk behozni a benszülötteket. Egy pillanat akkor, sajnálom, hogy elterelem. Reggel gondolkodtam, hogy megkérdezzem ezt, de hogy szóba hozta, akkor most megkérdezem. Maga igazán avatott szakember, hogy választ adjon erre. Mégis mi az oka annak, hogy így nevezte őket disszidens atyánk fiai, hogy nagyon sokszor találkozom olyanokkal, akik, hát mondjuk, hogy 1956-ban mentek el, de olyanokkal is, akik esetleg később. Ez most lényegtelen is, de a lényeg az, hogy törik a magyart. Mi ennek vajon az oka? Ez minden esetben affektáció? Nem. Hogy a magyar törik? Hogy a magyar, az anyanyelvüket. Azt, nem, amiben megmesszesedett, ahogy mondja az artikulációs bázis. Nem spontán, imponálni akarnak, nem létező idegen nyelvtudásukat ezzel próbálják pótolni. Az anyanyelv ebben azért, mert készség, és a készség egyik jellegzetessége, hogy nem múlik el, hogy örökké megmarad. Az anyanyelv egy olyan készség, amit elfelejteni nem lehet. Senkinek se hiszem el, még 40 évi külföldön való tartózkodás után sem, hogy az anyanyelv ismerete elhagyta. Hát millió példát is tudnék rá idézni, de el tudom képzelni azt, hogy 4-5 nap kell neki, amíg beleszokik abba, hogy automatikusan magyarul reagáljon és jól reagáljon. De mindahogy aki egyszer biciklizni tanult, az nem igen fog leesni a bicikliről, még akkor is, hogyha 30 év kihagyása van közben. Legfeljebb egy kicsit keresi az egyensúlyt a nyerekbe. Affektálás tisztára. Na most van még a középső előítélet, amit kihagyott. Tehát az első az, hogy nem lehet csak fiatalkorban, a harmadik, amiről beszélt, hogy nem szükségszerűen a helyszínen, külföldön, és van még egy előítélet, amit nem fejtett ki, amivel ellen nem érvelt. Segítsen egy kicsit emlékezetben. Hát 3 előítéletet mondott, ugye? Az egyik az, hogy csak külföldön, a másik az, hogy igen, a nyelvtehetség problémája, na hát tehát, ez aztán szintén egyik a fő ellenségeimnek. Tulajdonképpen a könyvem megírásánál pontosan ez vezetett, hogy ezzel ellen harcoljak, ez a ködös és misztifikált nyelvtehetség, ez visszatartott egy csomó embert a nyelvtanulástól, és mind ilyen, hát teljes haragomat érdemelte ki. A nyelvtehetség az legalábbis egy komplex valami. Idejövett, ebben eszembe jutott egy nagyon neves magyar műfordító, sajnos elvesztettük, azt hiszem 15 évvel ezelőtt, a Gáspár Endre, talán hallottam már a nevét biztosan. Csodálatos tehetséggel fordított Lorcát és Beranger-t, Heinet és Shelley-t, csodálatosan, tényleg az eredetivel teljesen azonos művészi szinten. Beszélte is az összes nyelveket, valamennyit egyformán beszélte, olyan értelemben, hogy sose lehetett tudni, hogy melyiket beszéli. Szörnyű. Arany Jánosról mondják, hogy iszonyatos kiejtéssel beszélt, ha egyáltalán megszólalt angol, pedig Shakespeare-t jobban fordítani. A különbség az, hogy ő nem igen hagyta el Nagyszalontát, viszont Gáspár Endre, mint emigráns, politikai emigráns bejárta az egész világot, tehát alkalma lett volna elsajátítani a jó kiejtést. Nagyon rossz volt a kiejtése, nem tudom, hogy ezek után minek nevezem. Nyelvanti talentumnak, ha a kritériumnak azt veszem, hogy anyanyelvi szintű legyen a kiejtés, akkor azt kell mondanom. Ha azt, hogy hogyan tolmácsolta az eredetivel azonos művészi szinten, akkor azt kell mondanom, hogy nyelvzseni volt. Ez az egyik érvem ellene. A másik az pedig, hogy pontosan a mi szerencsétlen szakmákba keverik be ezt a zsenialitás fogalmát. Televíziómat kinyitottam a múltkor, és egy ilyen Kimi Tudba hallottam, talán már 2-3 éve is, hogy 2 fiatal fiú versenget, az egyik témája azt hiszem Dél-Amerika volt, a másik, ha jól emlékszem, Somogy megye. Szédületes, hogy mennyi mindent tudtak erről. Mégsem mondta senki, hogy X az egy Dél-Amerika zseni,
és Y az egy Somogy lángész. Azt mondták, hogy intelligens, érdeklődő fiúk, akiket valamilyen szempont ebben erre a két területre terelt, és ahol az nyitott személlyel és szorgalmukkal óriási eredményeket értek el, ránk fogják csak. Tehát nincs nyelvtehetség, külön ilyenfajta tehetség. Szorgalom van, motiváció van, kitartás van, és kiművelt emberfő van, ami teljesen elengedhetetlen, akkor is az ember történetesen művészettörténetét vagy biológiát tanul. Erre a motivációra majd még visszatérnék, ha megengedi. Sőt, már is rá is térek. Mi motiválta abban, hogy mi késztette arra, hogy 1941-ben, és a dátum itt nem mellékes, éppen az orosz nyelvet választotta? Most én szívesen mondanám azt, hogy ideológiai fejlettség és politikai előrelátás, de hazudnék, hogyha ezt mondanám. Az majdnem azt mondhatnám, hogy egy véletlen, leírtam a könyvembe, egy körúti antikváriumba rábukkantam egy nagyon régi, azt hiszem 1880-ból való orosz-angol szótárra, és úgy megjegytett a varázsa ennek a számomra idegen ABC-nek, hogy hazarohantam vele, és elkezdtem tanulmányozni. Nagyon sokat olvastam az orosz irodalomról, fordításban. Az volt az érzésem, hogy aki pszichológiai kérdések iránt igazán érdeklődik, az Dosztojevszki, Tolsztoj, Gogoly, Csehov nélkül tájékozatlan marad. Nekiveselkedtem. Egyedül nem kell mondanom, hogy akkor az ember nem igen tanult tanárral a fasizálódó Magyarországba, és hát teljes kompenzációt kaptam véletlenül, mert a felszabadulás heteiben jóformán az egyetlen ember voltam vicces módon, aki orosz írógépen írni tudott, cirilbetűs írógépen, ez volt a fő attrakció bennem, és így helyezkedtem el február 4-én 1945-ben az akkori polgármester orosz tolmácsaként. Na most, hogy helyezkedtem el, mondja, ez azt jelenti, hogy jelentkezett. Igen, nem fölfedezték, mint oroszul tudót. Ebben mi motiválta? Nevetni fog. Égett a villany a polgármesteri hivatal szobájában, ezt most nagyon nehéz 74. júliusában rekonstruálni, hogy ez milyen attrakció volt, de képzelje el azt a rombokban heverő Budapestet, amikor volt egy ablak, és amögött világosság volt. És maga bement, csak azért, mert a fény égett. Megpokogtattam, bemutatkoztam, és megkérdeztem, hogy nincs szükség tolmácsra, amire azt mondták, hogy ne beszéljen annyit, üljön le, és hívja fel az akkori városparancsnokot. Zamercev, ugye? Zamercev volt, igen, össze is barátkoztunk nagyon. És ön felemelte a telefont, és már is beszélt oroszul. Egy vonat élt Budapesten akkor. Egy telefonvonat. Egy telefonon. Meg is kérdeztem, hogy mi a száma, erre elkezdtek nevetni, aztán, hogy nyugodtan vegyen fel a kagylót. Ők vannak a túlsó végén. Történt. De ebből azért már, hogy mondjam, csak így is fogalmazott valahogy, most nem tudom pontosan visszaadni, mert én nem tudom így megjegyezni, tolmácsolni. Azért itt, hogy mondjam, csak kamatozódott az a korábbi motiváció az orosz nyelv iránt, mert azért gondolom, hogy könnyebben konszolidálódhatott a saját élete is azáltal, hogy nagyon talpra állított az életemet, nem csak anyagi vonatkozásban, hanem egy olyan lendületet kapott, egy olyan drive-ot, egy olyan ösztönzést, ami nem hagyott el mostanáig, és nagyon remélem, hogy életem utolsó percig. Egy dologért csodáltam, és itt egy kicsit az időrendben visszalépek, lehet, hogy ez már csak az én személyes csodálatom, és nem általános. Azt írja a könyvében, hogy a légiriadók alatt tanult oroszul, és méghozzá azt hiszem a könyvet magát rejtegetni is kellett az óvóhelyen. Hát ezért nagyon csodáltam, hogy bírta, hogy a bombázások kellős közepén tudott koncentrálni. Ez tipikusan a motiváció kérdése. Egy igazán őszinte motiváció, egy nagyon mély ösztönzés, az indiferensé teszi az embert a környezet veszélyei iránt. Nem félt attól, hogy esetleg az egész felesleges, amit csinál, hiszen egy pillanattal később ki tudja, hogy nem ott robban-e az a bomba? Nem tudom, egy anya se nagyon gondolkozik azon, mikor a gyerekét védi, hogy nem lesz esetleg csirkefogó a gyerekéből. Annyira magával ragadja ez a rendkívül mély motiváció, talán szerintelenség, hogy ilyen hasonlatot mondtam itten. De a jellegzetessége az erős ösztönzésnek, hogy az ember nem oszt, nem szoroz. Ugye engem nagyon gyakran fölhív valaki, ismeretlen hang, és azt mondja, hogy tessék mondani, általánosnő, érdemes megtanulni, tudom én spanyolul vagy kínaiul, mire mindig azt mondom, hogy magának nem, fiam. Erre a sértődött hang visszakérdezi, hogy
Miért tetszik ezt mondani, hiszen nem is tetszik engem ismerni. Mondtam, aki így teszi fel a kérdést, annak kár elindulni ezen az úton. Ez nem lett ilyen ridegen, hogy kiszámítja, hogy ez az x forint, amit remél, be fog-e futni a tudás alapján, akit maga a folyamat nem lelkesít. És az én üzenetem mindenkihez az, hogy nyelvet tanulni olyan jó, hogy önmagáért érdemes csinálni. Szóval aki ezt nem érzi, annak kár elindulni, ha csak arra veti a szemét, hogy ez mennyire lesz rendtáblis. Hát én mondjuk nagyon kicsi gyakorlattal, de magam is tanultam nyelveket. Azt mondhatom, hogy amikor azt mondja, hogy nyelvet tanulni olyan jó, én ebben nem vagyok annyira biztos. Jó az eredménye, nagyszerű, csodálatos érzés, de ahhoz, hogy nyelvet tanulni jó legyen, tehát maga a tanulás örömet okozzon. Nem fél attól, hogy ehhez mondjuk alkatilag kell, hogy mondjam, olyan beállítottságúnak lenne, mint például maga. Azt hiszem, Mi az öröm a tanulás folyamatában? A tanulás folyamatában az az öröm, hogy a program megszerkesztésében sosem a homo sapiens, a bölcs embert kell a szemünk előtt tartani, úgyse nagyon hiszek ebbe a szapienciába, ebbe a bölcsességben, de mindig Sok az ellentmondó adat. Igen. Hanem a homo ludens, a játszani szerető embert. Az emberek rendkívül szeretnek játszani, szellemi játékot is szívesen üznek, különböző fizikai játékokat, sportokat is szívesen üznek. Hogy játszak egy nyelvtanulással? Úgy, mint ahogy az ember a fülest forgatja és megoldja a rejtvényeit, akkor érdekes egy nyelv tanulása, és akkor nem fárad bele, akkor tudja órákon át csinálni, ha kielégíti ezt a bizonyos játékvágyat az embereibe, hogyha ezt egy megfejtendő keresztrejtvénynek tekinti, rendkívül nagy sikerélményt nyújt az, hogyha összeáll a kép, épp úgy, mint ahogy egy keresztrejtvényben az visszintes, és szabad egy példával elmondanom. Persze. Nem akartam túlmenni a 16 nyelven, és nagyon megesküdtem magamnak, hogy nem fogok többet tanulni. Akadt azonban egy üres hónapom, sajnos a mi szakmánk az elég lavinaszerű hullámzó, tehát nem tudtam mit csinálni az egyik hónapommal. Elkerültem megint csak egy antikváriumba, és megvettem egy svéd regényt. Sajnos utólag derült ki, hogy egy Karin Mihályélis könyv volt, amit dánból fordítottak svédre, de akkor már késő volt, már belefektettem az 5 forintot. Most végig mentem ezen a könyvön, komolyan mondom, hogy amikor először végigolvastam, azt sem tudtam megállapítani, hogy miről szól. Tárgya van-e, hősnője van-e, nem tudtam sehogy se tájékozódni benne. Másodszor végigmentem, olyan jól kiadta a kontextus az egésznek a szókicsét is, hiszen a svéd nagyon erősen hasonlít angolra és németre, roppant könnyű volt rekonstruálni a szavakat belőle. Másrészt a grammatikai összefüggéseket. Harmadszor elolvastam, egészen tisztában voltam a könyvvel, meg a szabályokkal is. Mikor a következő könyvbe lefogtam, akkor azt már le is fordítottam, el is vittem felajánlani fordításra, kiadásra magvetőnek. Sajnos kiderült, hogy a puskaport találtam föl. Már lefordították. Na, akkor hiába. visszatérve, azt mondja, először kézbe vette ezt a svéd könyvet, anélkül, hogy a svéd szavak kiejtését ismerte volna, anélkül, hogy a grammatikát ismerte. Bevallom, hogy a kiejtéssel máig sem vagyok tisztában, ha lesz motiváció, hogy megint visszatérjek el. Ez tehát egy konferencia kell. Egy konferencia, vagy egy barát, esetleg akinek a kedvéért érdemes lenne, akkor majd átnézem a kiejtési szabályokat, és bár mindig nagyon messze leszek attól, hogy hát kiejtésem benszülöttek számára azonosként elfogadható legyen, de meg fogom tanulni azt, hogy hogyan ejtsük ki a 2 ponttal ellátott át, azt az án, amin a diakritikus jel, egy karika, és így tovább, meg fogom nézni. E pillanatban tiszta képen van a nyelvtani szabályokról, és élvezni tudom, a szép irodalmát fordítani tudom. Ezeket a nyelvtani szabályokat ebből a regényből vette ki, absztrahálta? Tehát... Csak úgy lehet, mert különben unalmas lenne. Ha elővettem volna egy nyelvtankönyvet, akkor a kötelességtudás ugyan a könyv mellett tartott volna egy fél óráig, de aztán biztos halálosan meguntam volna, és oda csaptam volna egy jó regény kedvéért. De legyen egészen őszinte, tehát hogyha nem tudna egyetlen másik idegen nyelvet sem, és úgy vette volna kezébe ezt a svéd könyvet, azért alig ha jutott volna így keresztül rajta, hogy ne lett volna összehasonlítási alapja annyi más nyelvből. Nagyon igaza van, igen, meg vagyok győződve, hogy én már nem igen találok olyan nyelvtani jelenséget, vagy hát lexikai értelmi jelenséget, amihez analógiát nem találok, de hát ehhez egy ilyen hosszú élet, hosszú szorgalma kellett.
Én azért azt hiszem, hogy ezeket a kétnyelvű könyvtárakat kellene nekünk jobban forszírozni. Itt van az a nehézség, hogy amikor irodalmilag is élvezhető formában tálaljuk az olvasó elő, akkor már annyira el voltunk kénytelenek rugaszkodni az eredeti nyelvtől, hogy kulcsként nem nagyon használhatók. Én nagyon haragszom a szótárnak arra az általános használatára, hogy valahányszor egy idegen szóra bukkanunk, gyorsan föllapozzuk és megnézzük. Két okból haragszom. Egyrészt, mert annyira lelassítja a tanulás menetét, hogy elkedvetleníti az embereket, és örömmel odadobják a könyvet. A másik pedig az, hogy annyira fölületes, annyira nem jelent sikerélményt, hogy gyorsan kimegy a fejünkből. A szótárt, azt a startnál szeretném ajánlani mindenkinek használni, megismerkedni a nyelvvel, a szabályokat rekonstruálni a szótárban foglalt terminológiából, de deriválni magát a nyelvtant. Elvonatkoztatni, köszönöm szépen. Ne haragudjék, csak hogy mindenki értsük. Tussen Langenscheidt is megmondta, hogy man lernt Grammatik aus der Sprache, nicht Sprache aus der Grammatik. Borzalmas volt az a régi... Tessék szívesen ezt is lefordítani magyarra. Tehát a nyelvből tanuljuk a nyelvtant, és ne... Köszönöm szépen. A nyelvtanból a nyelvet. Borzalmas volt az a régi görög-latinon alapuló oktatási módszer, hogy megetették a diákkal az egész nyelvtani rendszert. És azt hitték, hogy ebből ő meg fog tanulni beszélni. Hát, tudnék, újabb témaponthoz érkeztünk, amit maga sugall azzal, hogy azt mondja, hogy a sikerélmény az, ami a nyelvtanulásban annyira ösztönző. És ebben hiszek. Hanem ha én nyelvtanárral tanulok, már pedig azért mégiscsak a többség ilyen, és meg kell, hogy mondjam, ez nem ók. Szóval ehhez alkatilag is olyannak kell lenni, hogy az ember maga a sikerélményt így szerezze, mint ahogy mondja, a fülest olvasná. A nyelvtanár dolga jóformán az, hogy a sikerélménytől megfosszon, ha jól tanít. Most ez egy furcsa paradox, de mégis így van. Neki a hibáimra kell fölhívni a figyelmet. Ő nekem nem azt mondhatja, hogy nagyszerű, és elhallgatja, amit rosszul mondta. Azért pedagógus, hogy így tegyen. Igen, ez sajnos nagyon igaz. Egy vezető politikusunk a múltkor megkért, hogy kísérjem el egy olyan országba, aminek a nyelvét én nagyon rosszul tudtam. Összesen 2 hónap felfutási időm volt, és... Legalább az országot nevezze meg. Mondjuk annyit, becsülöm a diszkrécióját. Spanyol nyelvterület volt. Na most 2 lehetőségem volt, vagy fölkértem volna valamilyen spanyol tanárt, szép számban található Magyarországon, nyilván nagyon jó képességűek, hogy oktasson. De féltem attól, hogy a hivatása jellegénél fogva mindig arra fog figyelmeztetni, amit rosszul mondok. Hát elvetettem ezt a megoldást, vettem egy olyan könyvet, női ponyvának nevezem ezt a műfajt, szóval nem férfi ponyva, nem detektív történet, nem krimi, ami iránt nekünk kevésbé van érzékünk. Egy női ponyvát végigolvastam, nem nehéz a spanyol, meg kell mondanom, erősen hasonlít latinra, franciára, olaszra, és úgy indultam el ezzel a kísért eltársal, hogy nem vettem egyetlen egy órát se. Hát a kiejtésemet egy kicsit úgy furcsálkodva vették, de nagyon jól megúsztam a hosszú tartózkodást. Ragaszkodott a sikerélményhez. Hát nagyon nehéz védekezni ezzel, mert az iskolai nyelvoktatásban mégiscsak nem beszélem most a magán, meg csoportos nyelvtanulásod. Az iskolai kötelező nyelvoktatásban én nem tudom, talán jobban tudja nálam, hogy milyenek az eredmények, de óhatatlanul a sikerélmény rovására megy az osztályzásos rendszer is egyrészt, másrészt pedig az, hogy a hibákat kell javítani, és nem az erényeket hangsúlyozni. Azért szokták a módszeremet azzal csúfolni, hogy ez az iskolán kívüli, sőt tanáron kívüli nyelvművelés. Én inkább azt mondanám, hogy ez a türelmetlen emberek módszere, és a türelmetlenség az egy rendkívül egészséges dolog a nyelvtanulásban. Meggyőződésem az, hogy nem lehet jó eredményt elérni nyelvtanulásba akkor, hogyha a heti 12-14 órát nem fektetjük bele. Hát most ez pedagógussal bizony többek között még anyagi okokból is elég nehéz megúszni, megoldani. Hát ez nem megy, legyünk őszinték. Tehát, hogyha irányítatja is magát a diák egy tanárral, és elismerem, hogy igaza van, hogy a túlnyomó többség így jár el, annyira kell kiegészíteni egy olyan önképzőkörrel, aminek az ember egyetlen tagja, hogy úgy mondjam, ami ezt a minimális óraszámot kiegészíti, és ezért hangsúlyozom annyira az olvasásnak a jelentőségét. Én nem mondom, hogy olvasva a legjobb hatásfokkal lehet a nyelvet megtanulni. Ez nem abszurdum volna, hiszen tudjuk a Pavlovi tanak értelmében, hogy a több irányú ösztönzés, a
több pont megmozgatása vezet a legjobb eredményhez. Na most az olvasás az csak a vizualitásra, csak a látott szövegre koncentrálódik, hiányzik belőle az az érzelmi ösztönzés, ami például egy személyes találkozást, amit egy személyes találkozást jelent, egy baráttal való beszélgetés, tehát egy egyoldalú és egy rosszabb hatásfokú dolog, de rendkívül hozzáférhető, nagyon egyszerű és olcsó eszközökkel megteremtető. Én nem hiszem el senkinek, hogy olyan rettenetesen elfoglalt, hogy ne tudjon olvasásra rászánni 1-2 órát naponta, és ez aztán időben is olyan jól beilleszthető, mindig közlekedés közben, reggelizés közben, vacsorázás közben. Tanított valaha? Kétszer próbálkoztam mindig olyan esetben, amikor nem volt, aki nálam jobban képzett, lett volna jobban, alkalmasabb lett volna erre a célra. Az egyik az orosz oktatás megindulásakor tanítottam egy évig a műegyetemen, ahol hát egy kicsit egyik fizikai emlékeimet jól fel tudtam használni. A másik pedig a TIT megindulásakor, amikor egy kínai kurzus indult meg, és akkor még nem voltak itt a kínai ösztöndíjasaink. Mihelyt megjöttek, boldogan átadtam nekik. És 2 esetben változtatott valamit a módszerén, a megszokott hagyományos tanári módszerekhez képest? 100%-ig a saját módszeremet alkalmaztam. Rögtön elkezdtem a szakszöveget tanítani az műegyetemi hallgató barátaimnak, és nagyon szerették, örülök, hogy az ott általános módszeré vált. Ma már nagyon hamar áttérnek arra, hogy azt tanítják az ifjúságnak, ami érdekli őket. Hát logikus is, hogy egy leendő vegyészmérnök jobban érdeklődik a saját szakmájának a szókincse iránt. A mai nemzetközi helyzetben azt hiszem, hogy egyre bővülnek a kapcsolatok. Ezt nyugodt lélekkel mondhatom anélkül, hogy megszámoltam volna. Minden jele erre mutat. Tehát nemzetközi kapcsolatok bővülnek. Fölvirágzik-e a tolmács hivatása, a soknyelvű tolmács hivatása, vagy sem? Sem, sajnos. Sem? Sem, igen. És miért? Tökéletesen igaza van abban, hogy szilárdulnak, szélesednek, mélyülnek a kapcsolatok, de nyelvészi szempontból nézve egy olyan érdekes folyamatnak vagyunk a tanúi, amit ha nem is integrálódásnak neveznék, de legalábbis polarizálódásnak, pontosabban szólva, kialakult 2 sarok ma már. Az angol és az orosz olyan fogban látja el a nemzetközi érintkezésben a közös nyelv szerepét, hogy az egész megdöbbentés bizony, én néha sóhajtozva gondolok arra, hogy mi is lesz a mi szakmánkról, amely szakma végtelenül a szívemhez nőtt, mondanom sem kell. Hát egy egész megdöbbentő élményem volt, a múlt héten zajlott le itt Budapesten a mikrohullámú összeköttetések konferenciája. Igen nagy méretű volt, 500 delegátus volt jelen, ha jól emlékszem, 33 országból. Ezek a szakemberek olyan kitűnően megértették egymást angollal, nem azt mondom, hogy kitűnően beszéltek angolul, azt hiszem, hogy 3-ast kaptak volna még egy szigorú középiskolai tanártól is. Rossz mondatfűzéssel, rossz grammatikai szabályok alkalmazásával, rossz kiejtéssel, de a szaktudásuk úgy segítette őket, az a sok segédeszköz, ábra, diapozitív, diagram, minden, úgy hozzájárult ahhoz, hogy megértsék egymást, hogy hát mi tolmácsok bizony sóhajtozva ültünk a sarokba. És ez kínos? Inkább úgy volt, hogy igen, szomorkodtunk, mert arra gondoltunk, hogy hát mi is lesz tulajdonképpen a mi szakmánkból. Na most nézzük ezt a szakmát egy kicsit közelebbről, ha segít nekem. Hát ugye az előbb megtanított egy kifejezésre, azt mondta konszekutív tolmács. Tudom, hogy van szinkron tolmács, aztán van kísérő tolmács. Ezt, ha jól tudom, maguk gajdolóknak hívják. Igaz ez? Mi nagyon respektáljuk a kísérő tolmácsokat, és nagyon szomorúak vagyunk, hogy nem részesülnek abban az anyagi és erkölcsi elismerésben, amit megérdemelnek. Csak arra tessék gondolni, hogy a 10 milliós Magyarországból az ide érkező idegen egy emberrel áll állandó összeköttetésben a kísérő tolmáccsal. Na most egy ilyen emberi gyengeség az, hogy azt mondom, hogy olyan az az ország, mint az az egy ember, legjobb esetben az a maroknyi ember, akivel összeismerkedtem. Mennyi mindent kívánunk ezek szerint a kísérő tolmástól. És mégis miért honosodott meg a szinkron és tudós tolmácsok között ez a kicsit olyan pejoratív
hangzású gajdoló kifejezés, mert e fölött nagyon ügyesen elsiklott, nagyon nagy diplomácia érzékkel, de ha nem így van, akkor én rosszul informálódtam. De azt hiszem, hogy a szakmán belül egy kicsit olyan föntről lefelé néznek rájuk. Haragszunk rájuk, mert nem tudták előképpen érvényesíteni magukat, csak ez az egyetlen vádunk ellenük, hogy belenyugodtak abba, hogy sokan vannak, hogy nem tudták kivívni maguknak azt az anyagi és erkölcsi elismerést, amit nekünk sikerült. Meg kell mondanom. Miért kell ezért rájuk haragudni, egyszerűen önöknek sikerült? Szeretnék felemelni, mi kollégáinknak tekintjük őket, és szeretnénk, hogyha ők is belátnák azt, hogy ők rendkívül sokat nyújtanak, bizonyos vonatkozásban többet, mint mi, akik ugyan egy sokkal nehezebb munkát végzünk. Hát a fülketolmácsolás az egy olyan érdekes és olyan nem mindennapi szellemi funkció, hogy minden elismerést megértem, ezt megmondom. Lehet, hogy én most gonoszkodok, de én mondjuk a negatívjáról nézve azt, amit mond, lehet, hogy azért neheztelnek rájuk, mert valamiféle hitelrontást éreznek a mögött, hogy ők nem tudták kiharcolni a nagyobb anyagi megbecsülést. Így hát általánosítva a tolmács szakma egyik perifériáján ők túlságosan olcsón állnak rendelkezésre. Maga csak 5 perccel foglalkozik ezzel a kérdéssel, vagy 10 perccel, de egész csodálatos éleslátásról tesz. De nem, én csak abból fogalmaztam át, amit mondott. Én mondjuk tolmácsoltam most a maga szakmai nyelvére. A tolmácsokkal szemben van egy ilyen bizonyos társadalmi megmosolygás, hogy úgy mondjam, valahogy úgy nem fogadnak el bennünket, se szakembereknek igazán, se, hát nem tudom, specialistáknak, és egy kicsit ennek az a magyarázata, hogy tényleg azonosítanak bennünket azzal, akik azt kell mondanom, hogy fillérekért, mert a tudásukhoz és a teljesítményükhez képest fillérek az, amivel őket rekompenzálják, amivel őket jutalmazzák. Odaállnak és mechanikusan, gépiesen lemorzsolják. Gajdolják. Maga mondta. Nem, én hallottam. Ezeket a mondani valókat, és erről ránk is esik árnyék. Még 10 évvel ezelőtt is ott tartottunk, hogy az egyik küldött Magyarországra való érkezése előtt fölírta az igényeit, amit vár Magyarországon, és körülbelül ilyen volt a sorrend, hogy manikűr, pedikűr, tolmács. Hát ez nagyon sértő, ugye? Rendkívül igazán mi a szakma erkölcsi megbecsülésért legalább úgy harcolunk, mint az anyagi megbecsülésért. Na most mondom, a szimultán tolmácsokat ki lehetett emelni ebből a körből, és azt nagyon szeretnénk, hogyha azok, akik mégiscsak hasonló munkát végeznek, más formában is, megkapnák ezt a megbecsülést. Nagyobb önérzettel lépnének föl, hogy ne általánosíthassanak a szakmáról. A szakmáról, amiből hát elismerem, hogy vannak hát erkölcsileg nem elismerést érdemlő tagjai is, ebben azért, mert annyira van belőlük szükség, nem tudnak mindig úgy válogatni, hogy az intelligenciája, politikai szilárdsága, egyéb szempontból szorgalma, munkakedve szempontjából a maximumot nyújtsa. De egy nagyon derék tábor ez. Ez a lombkató brigád? Nevezhetnénk akár hát így hívják, nem? Ez nem hivatalos? Nem. Ja, akkor védekeznék is ellene, nagyon. Én általában most kevesebbet is tudok szervezési kérdésekkel foglalkozni. De hiszen ők így nevezik önmagukat, mert hát én meg most szavarba jöttem, mert én azt hittem, hogy ez egy hivatalos elnevezés. Nagyon tiltakoznék ellene. Rendszerint azt szervez, aki jobban ráér közülünk, és van egy bizonyos magja a szimultán tolmácsoknak, akik elsősorban szerepelnek a nemzetközi kongresszusokon. Ez bővül azt szerint, hogy mennyi kongresszus esik össze. Sajnos rendkívül sok esik össze, és hogyha nekem is egy panaszomat szabad itt elmondani az ötszemköz nyilvánossága előtt, tulajdonképpen 2 szezon van, amikor kongresszusokat rendeznek Magyarországon ősszel és tavasszal. Ennek az a következménye, hogy néha 3, 4, 5 rendkívül fontos kongresszus esik össze, és igazán kapkodni kell nekünk is, meg a rendezőknek is, hogy kielégítsük az igényeket. Aztán van egy hosszú téli álom, és egy nyári hibernálás, hogy úgy mondjam, amikor semmi sincs. Na most, amikor ezek egybeesnek, azt hiszem, azért nagyon nehezen lehetne ezeket a nemzetközi kongresszusokat, konferenciákat, mondjuk a tolmácsok létszámának ezt mondják a rendezők is. Ugye ők is ezt mondják. Hát akkor én is lehetek ilyen rossz indulatú. Viszont azt is mondják, hogy nagyon nehéz bekerülni ebbe az igen elit tolmács körbe.
akik, hát most már bocsásson meg, ez már végképp nagyon merész dolog lesz, akik közé fiatalnak különösen nehéz bekerülni. Tamás, én nem, azt hiszem maga még nem emlékszik arra a bizonyos intézményre, amit tantusznak hívtak a közlekedési eszközöket. De nagyon jól emlékszem, Igen. és ismerem az ehhez vonatkozó idiómát is. Tehát a tantusz csak a villamosról lehetett megvenni, viszont a villamosra nem lehetett tantusz nélkül felszállni. Én ezt akartam idézni belőle. Sajnos csak gyakorlattal rendelkező tolmácsot lehet a fülkébe beültetni, és a gyakorlatot csak a fülkébe lehet megszerezni. Itt mi is érezzük ezt az ellentmondást, de nem nagyon tudjuk az orvosságát. Tessék elképzelni, hogy annak, aki a tolmácsbrigád munkájáért felelős, milyen nehéz valakit oda ültetni, akiről nem tudja biztosan, hogy az első negyed órában nem mondja fel a szolgálatot. Hát nem logikus ez az, hogy mi szívesebben dolgozunk olyannal, szívesebben mozgósítunk olyat, aki hosszú évek alatt bebizonyította, hogy minden lehetőséggel meg tud küzdeni, minden nehézséggel. Nehézségeink óriásiak. Csak gondoljon arra, hogy tolmácsiskolák még csak vannak a világon, de tolmácsolt iskolák nincsen. Senki se tanította meg a küldötteket arra, hogy mi nem tudunk akkor tolmácsolni a hadar, hogyha nem az anyanyelvén nagyon rossz kiejtéssel, nagyon gyorsan beszél. Ő sokszor papírról olvas fel egy előre készített szöveget, amivel mi abba a percben ismerkedünk meg. Tehát tényleg nagyon nagy handicappel kell meg. Nincs lehetőség tolmács és tolmácsoltja közt valamiféle megbeszélésre előzőleg? Küldötteink hiúak, és rendszerint azt szokták mondani, hogy ókérem, én rögtönözni fogok. De ez nem igaz? Fennállnak a fórumon, a pódiumon, akkor előre rántják a zsebükből a rögtönzést, és olyan tempóba hadarják, hogy az ember csak kapkod az állítmány után, ami nélkül tud valószínűleg mi tolmácsok semmit sem tudunk elkezdeni. Volt már a precedens, hogy ilyen esetben megakadt, és ismételnie kellett az illetőnek? Arra is, hogy megkértük az elnököt, hogy incse a küldöttet egy kicsit lassabb tempóra, különböző módszerek is vannak, fényjelzés, hangjelzés, jelezni a tolmács nehézségeit. Nagyon vicces lélektani jelenség az, hogy ha kigyullad egy vörös lámpa, akkor jel, ami a megállapodásos jel arra, hogy jaj, nem tudunk ilyen tempóba fordítani, akkor az csak további gyorsulásra ösztönzi őket, vagy az az. Azt hiszem, sietni kell. Ez egy olyan nemzetközi megállapítás, hogy már föl is adtuk. Na most külföldön én azt hiszem, hogy a nagy nemzetközi szervezetekben, így például talán az ENSZ és az ehhez kapcsolódó szervezetekben a tolmácsok általában legalábbis kétnyelvűek kell, hogy legyenek, tehát anya és apanyelvük van. És egyikről a másikra oda visszafordíthatnak, de megtanult nyelvet általában nem fogadnak el tőlük. Nem, méghozzá ezt a korlátozást, amit maga említ, ezt is úgy kell megfogalmaznunk, hogy csak apanyelvükről anyanyelvükre szabad fordítaniuk. Sokkal szigorúbbak a szabályok, mint nálunk, kis ország vagyunk, hát itt nem tudjuk magunkat tartani ezekhez a rendkívül rideg előírásokhoz, de valóban így van, hogy megtanult nyelvet nem engedélyeznek nekik aktív nyelvként használni, arra nem engednek nekik fordítani. Mi lehet mégis az oka akkor, hogy tudomásom szerint többször, nem csak személy szerint, hanem a brigádjával együtt is nem egy ilyen nemzetközi értekezletre meghívták, ahol pedig lett volna apa-anyanyelvű versenytárs. Nagyobb bennünk a lelkesedés, nagyobb a munkakedv, szívesebben csináljuk, nincs bennünk az a közöny, ami sajnos a külföldi kollégáinkba kifejlődött. Talán ott rosszabbul fizetik az is. Fantasztikus összegeket kapnak, hát megmondhatom az öt szemköz nyilvánossága előtt, hogy ez körülbelül pillanatban napi $130, amit naponta kapnak. Na most ennek ellenére olyan szigorúak az ő nemzetközi szövetségüknek, az úgynevezett AIK-nak az előírásai, hogy semmit nem vállalnak, ami nem fülkemunka. Tehát ha egy ilyen fülkében áttolmácsolt nap után megkérjük őket, hogy egy banketten jelenjenek meg, és fordítsák le a meghívónak a szavait, hogy szeretettel üdvözlöm a küldötteket, és jó étvágyat kívánok, azt már nem szabad nekik vállalni. Arra, hogy másik tolmácsot kell szerződtetni? Ez kívül áll az ő feladatkörükön, és ezért nemet mondanak. Hát mi persze népszerűek vagyunk, mert sokkal jobban azonosítjuk magunkat a szervezőkkel. Ezt merem állítani a brigád tagjairól, hogy nem tekintjük magunkat alkalomról alkalomra, 2-3 napra szerződött segéd munkatársaknak, hanem
a nyelvi szakembereinek az adott rendezvénynek, és előtte, alatta, sőt, még nagyon sokszor utána, és annyira magával ragad bennünket a téma. Ezek olyan rendezvények is voltak, amihez Magyarországnak semmi köze nem volt? A részvételt tekintve. Én nagyon sokszor vagyok úgy kint, hogy nem csak, hogy magyar nincsen, hanem még népi demokratikus sincs, és bevallom őszintén, hogy ilyenkor sóhajtozok egy kicsit valaki után, aki hát nem csak mint rideg delegátus ül mellettem az asztalnál, de hát nagyon sokszor fordul elő, hogy nincsen sem. Tagja ennek az AIK-nak? Nem lehet népi demokratikus tolmács a tagja, hát többek között a tagdíjfizetés miatt is igen nagy az összeg, és hát dollárba kellene leróni, amit nem igen. Abból nem lehet leróni, amit mint jövedelmet kap az ember, az ilyen meghívások alkalmával. Nem, és még egy nehézség volna, hogy mondom, az előírások nagyon szigorúak, például az, hogy nekünk se szabad napi $130 alatt tolmácsolni, tessék elképzelni, hogy néz neki ez a követelés magyarországi viszonylatban. Tehát akkor azt, ha ennek a szervezetnek, nemzetközi szervezetnek tagjai lennének, az azt jelenti, hogy itthon sem dolgozhatnának másként, csak napi $130. Ha rendes tagjai lennénk, akkor ez volna az előírás. Még egy szól amellett, hogy ne lépjünk be, mégpedig az, hogy ez egy kifejezetten érdekvédelmi szerv. Ha ez lehetőséget nyújtana nekünk, magyar tolmácsoknak a továbbfejlődésre, a szakmánk elméleti vonatkozásának a megtanulására, talán valahogy kijárnánk pénzügyi hatóságainknál. Mint hogy ez azonban tisztán érdekvédelmi szerv, és őszintén szóval olyan nagy a szakadék az itteni gyakorlat és a kinti gyakorlat között, mi úgy határoztuk, hogy nem teszünk ilyen irányba lépéseket. És akkor kivédi az érdekeiket? A kereslet, ez nem nagyon marxista hozzáállás dolga, formája, de sajnos van egy bizonyos kereslet, van egy bizonyos kínálat, ennek az aránya megszabja azt, hogy mi megkapjuk azt az elsősorban anyagi, de másosorban erkölcsi elismerést is, amire úgy érzem, hogy a szakmánk, munkánk jellege följogosít bennünket. Tessék elhallgatni, hogyha a kérdés túlmegy annak a határán, amit ilyen nyilvánosságot megkérdezhetek. De miután elmondta, hogy mennyit kapnak a tolmácsok kint. Mennyi az, amit most már harmadszor említ, és ez bátorít föl, hogy az anyagi megbecsülést megfelelőnek tartja, amit itthon a munkáért fizetnek. Mit jelent ez? Pillanatban úgy átlagban 700-750-800 forint körül mozog a napi tolmácsdíj, ami nagyon szépnek hangzik, ha nem gondolnánk arra, hogy ez néha egy hónap, de néha egy fél év készülés előszi meg. Hát nem csak azt az egy napot jelenti, amikor dolgozunk. Akkor már majdnem azt mondhatnám, hogy pihenünk, mire beülünk a fülkébe. Hát tessék elképzelni, egy svájci cég itt rendezett egy káliumkongresszust. 3 napon keresztül semmi másról nem beszéltünk, mint káliumról. Ez a szakmájába vág, vegyészet. Nekem speciál igen, de vannak köztünk ügyvédek, vannak köztünk orvosok. Hát most tessék elképzelni, hogy milyen intenzív tanulás kellett hozzá, és hol kellett azt a tanulást kezdeni, igazán a középiskola ismereteknél, menve fokozatosan előre, az egyetemen túli ismeretekig, mert hiszen itt olyanokról volt szó, amit majd legyünk optimisták, néhány év múlva fognak csak az egyetemeken tanítani. Hát most tulajdonképpen egy dolog van még hátra, ami engem izgat, ha bármi egyéb van, akkor tessék megmondani, amiről szívesen beszélne, és ez az, hogy így hallgatva egyrészt a nyelvtanulásról, másrészt a szűkebben vett hivatásáról, a tolmácsolásról, mindezt, amit elmondott, az a meggyőződés alakult ki bennem, hogy szenvedélye ez, hobbija. Tehát akkor talán a kérdés sem hangzik annyira banálisan, azt kérdezem, hogy teljesen boldog-e, elégedette, és voltaképpen megvalósította-e önmagát, ahogy ezt divatos mondani? Mondjuk azt, hogy 80%-ig. Na akkor mi az a 20? Nálunk, ha szabad ilyen nyilvánosság előtt egy kicsit panaszkodnom, nálunk Magyarországon van egy hiba, lehet, hogy a többi országokban is megvan, hogy ki van mindenkinek nagyon osztva a szerepköre. Rám kiosztották Magyarországon a fő poliglotnak a szerepét, a sok nyelven beszélő szerepét, és hogyha ambícióim ezen túlmennek egy kicsit, akkor nem tudok érvényesülni. Logikus volt, hogy a nyelvtanulással való intenzív foglalkozás kapcsán eljutottam a képesség kérdéséhez, a alkotás képességének a problémájához, ami engem borzasztóan izgat, az az alkotó egyéniség profilja, annak a jellege. Hát így jutottam el a kreativitás, hogy úgy mondjam, az alkotás és a motiváció, az ösztönzés közötti összefüggéshez,
ezzel foglalkozom, erről írok most egy könyvet, és szomorú vagyok, hogy nem igen fogok rá kiadót találni, éppen azért, mert ennek a szakmának, hogy úgy mondjam, nem én vagyok Magyarországon a referense, de hogy még egy szűkebb térre térjek át, én szeretnék megkülönböztetést tenni a gyakorló nyelvész és az elméleti nyelvész között. A gyakorló nyelvészre, amit én tipikusan képviselek itt a mi kis hazánkban, a lingvista kifejezést használtam, az angol lingvist alapján, ami egyszerűen annyit jelent, hogy sok nyelvet tud és beszél. Ezen túlmenőleg van az elméleti nyelvész, aki esetleg nem tudja ezeket a nyelveket aktíven beszélni, de meglátja azokat az elméleti összefüggéseket, amik rendkívül izgatóak és érdekesek. Még ez sem az én szakmám, még ebben is hiába próbálkozom. Nem ez a szerepköröm, és itt van az a 80%, az a 20%, ami miatt egy kicsit sóhajtozni szoktam. De azért azt hiszem, hogy valaki azt mondja magáról, hogy 80%-ig megtalálta élete értelmét, és az életnek egy olyan értelmét, ami a kortól függetlenül betölti, mert ez is egy nagyon nagy szó, talán a fiatalabb nézők szempontjából ez még olyan messze van, hogy nem foglalkoznak vele, de az intellektuális kíváncsiság, hogy úgy mondjam, az egy olyan kísérőtárs, ami tényleg addig megy az emberrel együtt az életbe, amíg szemét, eszét használni tudja. Tehát ha jól értem, ebben a 20%-ban az lapul, hogy az intellektuális kíváncsiságának a kielégítését és annak a megfelelő nyilvánosságát nem tudja biztosítani. Igen, mert a szerepeket kiosztották. A második részen van a hangsúly, hogy annak a nyilvánosságát nem tudom hangsúlyozni, hát persze senki sem akadályoz meg abban, hogy az adatgyűjtést tovább ne folytassam, az én kis könyvemet tovább ne írjam, de minden tolmács extrovert, meg kell magyaráznom a fogalmat, szóval szereti átadni azt, amit tud bennünket. A hivatásunk arra szoktatott, hogy továbbadjuk, ami bennünk van. Megmutatni. Ez ösztönszerűleg benne van az emberben, tehát az én vágyam sem áll ott meg, hogy én ezt a 2-3 kötetet majd összeírjam, aztán betegyem az íróasztalon fiókjába, és utódjai majd kisöpörjék, vagy elégessék. Most eszembe jutott ez a cikk, amit említett, Saint-Paul de Vence volt. Igen. Mondja csak el, akkor azt hiszem, hogy ez is például ebbe vág. Egy élelmiszerügyi kongresszuson voltam meghívva Párizsba, úgy csináltam, mint ahogy szoktam, hogy a kongresszus lezajlása után még egy darabig ott maradtam. Itt a fő attrakció az volt, hogy Provence-ban van egy Saint-Paul de Vence nevű kisváros, ahol egy csodálatos múzeum, az úgynevezett Musée Imaginaire működik. Ez szóról-szóra képzeletbeli múzeumnak lenne fordítandó, de tulajdonképpen eszményi múzeumot jelent. Jóformán gyalog, némi túlzással mentem le, igen, apró részletekben megszakítva, hogy a múzeumot megnézzem, nem csalódtam benne, írtam róla egy cikket, nekem az volt az érzésem, hogy jól sikerült. Hát büszkén mondhatom, hogy nincsen olyan kiadóhivatal, nincsen olyan újság Magyarországon, honnan már visszautasított, de ahonnan ne utasították volna vissza. Milyen indokkal? Azzal, hogy inkább adjak egy interjút azzal, hogy lehet nyelveket tanulni, mert én ez a szerepkör van kiosztva. Nem egyedül van, azt hiszem ezzel így. A szerepeket kiosztották, és a skatujából nehéz kilépni. Nem tudom pontosan, hogy van a színészeknél, de azt hiszem, hogy ott is elég egy komikának átképezni tragikává. Nem fogadja. Na mondjuk azért ott a habitus is elhatározó. Igen, de hát éppen ebben a szobában volt vendégségben, nem is a nagyon régen, Törőcsik Mari, aki elmondta, hogy mostanában ő az ügyeletes, fáradt munkásasszony, vagy proletárasszony. Tehát pedig hát az ő habitusa több egyébre is alkalmassá teszi. Mondjuk így a szellem érdeklődésénél nehezebb lehet. Talán a szellemi habitusom tényleg erre predesztinál, erre tesz alkalmassá, és az emberben mindig megvan az aggály, hogy talán tényleg nem vagyok alkalmassá, talán másnak kellene az elméleti összefüggéseket megvilágítani, nem nekem, talán másnak kellene ezt a szellemtörténeti munkát megírni. Egy szóval a sikerélmény. Megírom, bár a sikerélmény hiányzik, és ez hát a tempót is nagyon lelassítja. Abból, amit elmondott, egyértelműen kiderül, és végezetül ez érdekel még, mert összefügg az előzményekkel, hogy a szellemét állandó kondícióban tartja. Tehát most független attól, hogy van-e szezon a tolmácsolásra, vagy nincs, lám akkor foglalkozik ezzel a kreativitással, az alkotó emberrel, vagy egyébbel. Hát lehet, hogy az én veszőparipám, csak hogy vajon nem válik-e az ember ezzel egyoldalúvá, hogy egyértelműen minden idejét szellemi tevékenységre fordítja.
még ez is egy túl tágkör, hogy minden idejét szellemi tevékenységre fordítsa. Azon belül is monomániát kell választani, ez a monománia lehet egészen szűk, és lehet valamivel bővebb, mint például az én esetemben. A monomániás embert én nagyon szeretem, mert az ellenkezője nem a polimánia, hanem a közömbösség. Hát a közömbös embert azt nem tűröm, annak helye nincs az emberek között. De az az érzésem, hogy maga a dolognak egy másik oldalára akar rávilágítani, hogy ezzel párhuzamosan a fizikai kondícióra is. Van-e ilyen monomániája is? Igen, azt szoktam mondani magamról, hogy 3 rögeszmém van: a lektúra, és az olvasás, a natúra, vagyis a természet és a természetben való séták, és a sitúra, amit nem kell magyarázni. Hát mind a 3 rendkívüli szenvedélyességgel üzöm, és itt megint engedjem meg, hogy visszatérjek a beszélgetésünk elejére arra bizonyos második számú előítéletre. Vagyis egy bizonyos koron túl. Hogy egy bizonyos koron nem. túl. Ezt az emberek olyan szívesen kényelemből, lustaságból elfogadják, és azt mondják, hogy ó, én már öreg vagyok ahhoz, hogy ezt vagy azt csináljam. Hát ha igaz is az, hogy tréningben maradni, az jobb, mint a tréninget előről kezdeni, de ne legyünk olyan kis igényűek önmagunkkal szemben. Hát úgy meghosszabbodott most már az élettartam. Nem 40 éves korunkban halunk meg, mint Rákóczi Ferenc idejében, hanem 30-40 évvel később. Akkor miért az aktív periódusunkat rövidítjük meg a végén? Miért mondunk le ezekről a fizikai igénybevételekről? Vagy az új tanulnivalónak, bocsásson meg, egy angol szót kell használnom, a challenge-ére, azt a kihívásra, igen, amit jelent. Ez miért mondunk le róla? Azért, mert a kalendárium szerint elértünk egy olyan korba, amit őseink már záróképnek Mit jelent a saját személyét tekintve ez a challenge, ez a kihívás a testedzés szempontjából? Hogy már egészen leszűkítsem. Hát át szoktam síelni a januárt, ami, mint mondtam, a leghalottabb szezon. Nem van nagy baj, hogy holt szezon van. Ez egy nagyon örömteli foglalkozás, hogyha nem nyújtanak rá lehetőséget a magyar hóviszonyok, akkor elmegyek Tátrába, ahol már van egy kis saját kijárt síutam, hogy úgy mondjam. És mint hogy a budai hegyek tövébe lakom, hát a napi 1-2 órai séta, még akkor is sorra kerül, hogyha történetesen egy nagyban. Egyéb sportok? Nagyon intenzíven tornászom. Egyedül? Nem, a tanácsok a tanácsok jóvoltából minden kerületben 2-3 helyen működik egy úgynevezett háztartási tornacsoport. Ez egy ilyen szépítő kifejezés arra, hogy a tornázó csoport korosztálya nem szárolódik le 20-30, sőt 40 évnél se, hanem folytatódik, és elég intenzív heti 90 perces tornaóránk van, amit kimondhatatlanul élvezek, és meggyőződésem, hogy kölcsönhatás van, úgynevezett lelki, testi kölcsönhatás, pszichofizikai kölcsönhatás, mert segít a szellemi munkámba, és ez a nagyon intenzív szellemi igénybevétel segít a fizikai erőlét növelésében is. Hát akkor a maga mondásával köszönöm meg a látogatását, vagyis, hogy én nagyon reménykedem, hogy nem egyedül vagyok. A lektúra és a natúra szeretetét megtanultam, mondjuk a sítúráét már, ami engem illet, nem próbálom meg, mert hogy nem bosszantású mondom, én már azt hiszem, ez csak ugyan egy kicsi öreg vagyok. Nem tudtam meggyőzni? Majd egyszer megpróbálom, szerencsére olyan kevés a hó. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Aláírjam, ugye?